Mikrotik Shorts. Tippek, trükkök, praktikák tőlünk, nektek. Hétről hétre új tartalommal, tartsatok velünk! Sziasztok! Hát ilyet még sosem csináltunk. Az vezérelt minket ehhez a részhez, hogy a changelogban mindig van egy olyan gondolat, érdemes, vagy ilyen szóra érdemes gondolat, ami újabb ajtókat nyit ki a routeros világában. Izgalmasak, esetleg hosszú-hosszú évek fájdalmait foltozza be valamilyen megoldással. Igen, ezért észrevettük már, hogy itt a changelogok nagyon-nagyon megváltoztak. Ha valaki még emlékszik arra, hogy RouterOS 6 esetén milyen changelogok voltak, volt ilyen 2, 3, 4, 5 sor, ha már 10 sor volt benne, hát, akkor... Vagy 5, meg 4, ami még talán nem is volt, hanem csak így jött egy új verzió, és akkor... Most kipróbált az ember, és ilyen lutri-szerűen, most viszont ez egy elég szép, hosszú listánk van, amiben vannak nyilván olyan dolgok, amiket maguk a felhasználók jelentenek be, hogy nem úgy működik, ahogy szeretnék, vagy ahogy a dokumentáció szerint kellene, és akkor azoknak a javítása jelennek meg benne, illetve nagyon-nagyon nagy tempóban jelennek meg újabb szolgáltatások a RouterOS-on belül, ami azért örvendetes. És arra gondoltunk, hogy mivel már nem fér ki a képernyőre mostanság egy minor release-nek a changelogja, hogy beszélgessünk róla, mert ha a üveggömbünkben nézve a jövőbe is bele tudunk így tekinteni, hogy egy-egy sor mögé mit tudunk beképzelni. Mi az a... Főleg, hogy az, hogy a Mikrotiknek legyen roadmapje, hogy milyen irányba, milyen célzattal fejlesz bizonyos dolgokat, az még nincs igazán kikristályosodva. Tehát van a routing engine miatt egy ilyen táblázat, ami elérhető, éppen most azt hiszem 7.12-nél talán megállt, és nem frissítették azóta, hogy előrevetítenek bizonyos dolgokat, hogy hiányzó feature-ök, vagy be nem fejlett implementációk, hogy a BFD volt az egy ilyen nagyon nagy fájdalmunk, vagy például vártak néhányan az ISIS routing protokollnak a megjelenésére. Bizonyos VRF-hez kapcsolódó dolgok, hogy most egy-egy szolgáltatás az VRF-en belül működhessen. Igen, az MPLS IPv6 képességei az, amik többszöri döccenővel sikerültek úgy, ahogyan most működnek. Szóval az a roadmap nem igazi roadmap, viszont látunk benne fantáziát, hogy időközönként a changelogból egy-két szösszenetet kiragadva mégis valamilyen körvonalazott államképet át tudjuk nektek adni. Nézzük, hogy mi volt, vagy mi van most az elmúlt néhány verzió, minor verzió changelogjában, minor és 7.12, 13, és az éppen aktuálisan fejlesztés alatt lévő 7.14 changelogjában. Mik a te kedvenceid? Hát azt lehet látni, hogy itt a bridge környékén, tehát, amit ugye a switchekben működő switch chipnek a konfigurálását jelenti, de azért kezdenek megjelenni olyan feature-ök, amik ilyen komoly nézetet adnak a dolognak. Tehát nem csak arról van szó, hogy ez a smart switch jellege van az eszköznek, hanem most már elképzelhető, hogy ez egy ilyen komolyabb enterprise hálózatban, ami összetettebb, mondjuk 2-3 eszköznél is használható. Van lehetőség egy ilyen VTP-hez hasonló a VLAN regisztrációs protokollnak a használatára, ami hát mindenképpen megkönnyíti egy nagyobb switchelt hálózatban az adminisztrátorok a életét, hiszen nem kell egyesével végig varrogatni, hogy melyik VLAN merre mehet és merre nem mehet, hanem ezt szépen elintézi neki az MVRP. MLAG környékén is volt újdonság. Hát ugye az MLAG-gal foglalkoztunk már, megnézhetitek a videós történetünkben, hogy volt MLAG mintakonfigurációnk, és mi együtt is beszéltünk már az MLAG-ról, illetve hát ezekről a tartalékolási és egyéb képességekről, vagy ilyen failover képességekről, de az MLAG az ott vérzett korábban, hogy csak spanning tree-vel és rapid spanning tree-vel lehetett használni, nem volt MSTP támogatás. És most a changelogból lett, igen. És nyilván a bevezetés általában úgy szokott a routeros esetében működni utóbbi időben, hogy először CLI only, aztán majd megérkeznek a kattingatós felületekre, Winboxba, Webfigbe, stb. Nyilván nincs ez más, hogy azokkal a feature-ökkel sem, amik ilyen ad hoc módon megjelennek most minorról minorra. Ami nekem még izgalmas volt nemrég az ISIS megjelenése, mert odakint vannak izgatottak, akik jelenleg ISIS-t használnak valamilyen megfontolásból. Ugye általában az első ilyen
indok az szokott lenni, hogy na milyen jó nekünk az, mert hogy nem IP-vel kommunikál az ISIS, nincs klasszikus a broadcast típusú működés, mint az OSPF esetén, nehezebb idézőjelbe így konfigurációs szempontból, vagy akár egy tűzfallal elrontani a routing protokollomnak a működését. Nekik most már akár a routeros eszközök is kapcsolódhatnak az ISIS felhőjükbe. Egyelőre csak célin érhető el, de van, és mozog és megy, és ráadásul a changelogokban látjuk, hogy az ISIS-hez kapcsolódó különböző routing filter képességek is fejlődnek. Hát az ISIS azért egy régi ilyen restanciája volt a Mikrotiknak az összes routing protokoll mellett. Hiszen BGP támogatása relatív hamar lett, de utána az IGP szintjén ugye meg voltak akadva a RIP-nél és az OSPF-nél, illetve az OSPF V3-nál azért egy szép addíció, hogy az ISIS is bekerült, ezt inkább a service provider környezetben szokták használni, tehát lehet látni, hogy valószínűleg ezt a piacot is megcélozták. Ami nekem még ilyen érdekes volt, és jó irányba megy szerintem az, hogy a CLI-vel egyre többet foglalkoznak. Tehát azzal, hogy lett ugye egy ilyen trend, hogy automatizáljuk az eszközöket, meg hasonlók, azzal azért olyan funkciók, amik korábban a CLI-ben nem teljes körűen voltak jelen, azokra is szükség lett, hogy minél több scripting lehessen, tehát az ember tudjon írni kis kódrészleteket, amik utána majd lefutnak a routerben, és ehhez bizony szükség volt olyan dolgokra, hogy objektum hozzáférés rendesen, ki kellett tisztázni a különféle objektum reprezentációkat, mert néhol mondjuk a számot is stringként adták át, meg fordítva, és hát egy nagyon-nagyon-nagyon régi vágyálmom is teljesült végre, hogy végre van JSON serializer, meg deserializer a konzolba, tehát hogyha szeretne valaki bármiféle automatizációt összerakni, vagy szeretne telemetriát küldözgetni, és ehhez valamilyen JSON alapú pipeline-t használ, akkor nem kell neki előtte egy ilyen parsert írni, ami a Mikrotik saját struktúrájából átfordítja a JSON-be, és ugyanezt fordítva is, routeren belül is lehet ezt a notációt használni, mint nagyon-nagyon-nagyon jó. És régen ezt is meg lehetett oldani, az API-on keresztül REST hívásokat hívni, és akkor a router meghívta saját magát, és akkor kijött belőle, hogy akkor mi az a struktúra, de most meg gyakorlatilag a kész a S-value objektumokat minden gond nélkül át tudjuk JSON-be fordítani, ami nagyon-nagyon-nagyon sokat segít automatizációban. Gyanítom, ez annak a folyamatnak a része, hogy ha olvastok Mikrotik fórumot, akkor látjátok, hogy a Mikrotik szándékkal él, hogy valamilyen devices controller megoldást szeretne majd fejleszteni, vagy már fejleszt is, több mint valószínű. Valószínű. És azért jönnek ezek a hozzá kapcsolódó eszközök, azért legyen könnyebb egy regisztrációs táblát kinyerni mondjuk JSON-ben, vagy egy ARP táblát, vagy egy routing táblát. Meg lehetett ezt csinálni, csak olyan macerás volt. Igen. De majd a devices controllernek nyilván erre szüksége lesz, hiszen monitorozni fogja, megjeleníteni, elvinni, hozni-vinni az eszközök között, stb. Szóval ez nekünk operátoroknak is tök jó, mert egy csomó dolgot kis ügyes skriptekkel tudunk automatizálni, templéteket csinálni, stb. Ez. Csak belegondolunk abba, hogy ugye routeros 6 vége felé, és ugye 7-ben már itt van ez az IoT csomag, amit sokan nem foglalkoznak vele, mert hogy hát ez egy router, nem pedig egy IoT eszköz, de azzal együtt jár az MQTT kliens, subscriber és publisher, tehát van lehetőségünk arra, hogy periódikusan információkat küldjünk, annélkül, hogy ehhez valamilyen nehéz, intenzív protokollt, azt mondom, hogy még HTTP-t, MQTT-n keresztül teljesen lightweight módon lehet ezt csinálni. Van is a Mikrotik saját script mintagyűjteményében olyan megoldás, hogy mit tudom, GPS-nek az adatait kinyerve, azokat hogyan kell oda posztolni. Hát bizony, hát ez még a régi időben számozott, kézzel rakták össze a JSON-t, arra emlékszem. Scriptnek opofa dolog, de a 7-es routeros annyira jó eszközöket hozott ehhez, hogy ezt ma már enélkül a fetch, post, akármi ügy nélkül is meg lehet oldani, egy egyszerű MQTT, egy MQ szerveren keresztül. Be lehet nyomogatni, és ott túloldalon meg már millió olyan modul áll rendelkezésre, ami ezeket kiolvassa, térképen megjelent, és a többi. Tehát gyakorlatilag kicsit ilyen click and play alakul ma már egy ilyen eszköz felügyelete. Aztán 13-ban ugye a Wi-Fi átalakulása az, ami egy elsőre fájdalmas dolognak tűnik. Erről beszéltünk már. Van egy rész, amiben... Átmentünk. Hogyan jutunk el 12-ből, hogy 13-ba? Illetve az is egy relatív friss változás, hogy az SSH-ban végre megjelent az RSA-n túli keyeknek a támogatása. Van élet az RSA-n túl. Tehát lehet látni, hogy
vannak olyan felhasználó igények, amik igen-igen meghallgatásra kerülnek a Mikrotik oldaláról, és megyünk egyre modernebb irányba a támogató eszközökkel is. És by the way, ha már az SSH-ról beszélünk, és az RSH-ról, van most egy kedves kis sebezhetőség az SSH-ra, amiben a Mikrotik nem volt érintett, de minden, ami OpenSSH-t üzemeltet, abban igen, az sajnos igen. Mindenesetre ez egy klassz dolog, hogy jön a modern kriptó ide is. Ha már kriptó és ilyen algoritmus ügyek, OpenVPN. Az OpenVPN-t a WireGuard-dal együtt kicsit jobban kedveljük már a 7-es routeros óta, hiszen mindkettő képes UDP alapú tunnelinget megvalósítani, mindkettővel lehet IPv4, IPv6-os protokollal is dolgozni, de OpenVPN-ből hiányoltuk nagyon régen azt a feature-t, hogy lehessen root push-olni a felhasználóknak, létszi. Ezt körülbelül szerintem legelőször a 7.0 megjelenésekor küldtem be feature requestként. Persze, tehát ugye miért csinálnánk root push-t, hogy azt szeretnénk, hogy általában az ember, hogyha VPN csinál, akkor azt mondja, hogy mindent be-VPN-ezünk, de aztán rájön később, hogy az összes forgalmat felesleges elküldeni valahova, ahol csak a forgalomnak egy részére van szükség, és logikusan ez úgy tud megtörténni, hogy egy ilyen policyként elküldjük neki, hogy figyelj, létszi errefele ezeket a dolgokat rútolt. Na és ez teljesen hiányzott az OpenVPN implementációból, kézzel kellett ugye mindig ezt megcsinálni a klienseknél, ami nagyon jól működött, csak a dolog statikus jellegéből adódóan a változásokat nehezen lehetett lekövetni, most viszont szépen el tudjuk küldeni, hogy ezeket a rútokat szeretném erre kapni, az összes többi az meg menjen akár az internet irányába. Igen, sajnos viszont a megoldás még nem teljes értékű, ugyanis az OpenVPN root push rendelkezésre áll a 13-as routeros óta, de szerver szinten kell megadni globálisan. Tehát nem lehet profile-ból, nem lehet PPP secrets, vagy ott van a remek PPP frameworkünk, ami a mindenféle egymásra rétegződő profile rendszerből kitalál magic módon paramétereket, ellátja vele a felhasználót. Ne adj Isten rádiuszból elküldenénk. Ó, hát ilyet már nem ismerek kimondani. Paramétert, helyette. Ennek kell ilyen hardkódolni az eszközbe, de egyelőre ez nem, tehát hogyha ilyet csináltok, akkor sajnos csak OpenVPN szerver szinten lehet megadni, amiből egy darabban. Igen, egyet lehet csinálni routerenként, tehát... Jó, de még így is jobb, mert régenben 0 volt, tehát örüljünk neki. Igen. A changelog az gyakorlatilag tele van mindenféle bugfixekkel, hogy hát az SFP-k azok nem tudom, így működtek, és utána nem működtek valahogy, és azt megjavították, még megbízhatóbb lett a Layer 3 offload néhány ilyen corner case-be, hogyha mondjuk flappel egy interfész, és azon volt egy root, akkor az legyen rendesen megcsinálva. Tehát lehet látni, hogy abban is egyre több ilyen apróság már megjavításra, apróság vagy nagyobbság megjavításra kerül. Tehát ez mindenképpen pozitív irány. Vannak még ilyen személyes kedvenceim itt a változásokban. Az egyik az volt, hogy ez is egy teljesen apró dolog, hogy mondjuk megszüntették azt, hogy a VRF-ek neve az összeütközön az interfészek nevével. Ez egy roppant idegesítő dolog volt számomra, mert ugye amikor azt mondja, az ember szeretne valamit létrehozni, és akkor mondja, hogy ilyen interfészt nem lehet létrehozni, mert ilyen nevű interfész már van. És akkor az elején az ember sokkot kap, hogy hát ez nem így van, utána rájön, hogy vannak interfészlisztek, megnézi, ott sincsen, és utána, de hát hogy a bánatban lehet az, hogy akkor mégis, és kiderült, hogy egy VRF névvel ütközött, na most ez a limitáció, ez most már megszűnt, most már lehet ugyanolyan nevű interfész, meg ugyanolyan nevű VRF is, tehát ez mindenképpen egy ilyen pozitív dolog, hogy a CLI oldalról ezek a dolgok is megfixálva lettek. Hát nyilván a Wi-Fi-be jöttek be a különböző ilyen korábban nagyon hiányolt 802.11r, meg K feature-ök, ugye ez mind-mind a Qualcomm driverbe jelentek meg. Ezeket most be kell kötögetni nyilván a saját felületükben, tehát az nyilván, hogy driver cseréltünk, egy új platformra ültünk át így a GUI-t, illetve a routeros képességeit, mert azért a Mikrotik elég sok dolgot hozzáfejlesztett a Wi-Fi érához, tehát azzal, hogy Station Bridge módot képesek üzemeltetni, hogy mindenféle proprietary management frame-ekkel tudnak beszélgetni a készülékek egymással, és akkor mondjuk például a transmit jelz szintemről is van visszajelzésem a vevőeszközökről. Ezeket majd szépen meg kell csinálgatni most újra. Így van. Ezekben egy csomó dolog már kész van, vagy félig meddig kész van. Tehát én emlékszem, hogy így sokkot kaptam, mikor láttam először egy Wi-Fi Wave 2-es eszközt üzemelni, hogy a regisztrációs táblában nincsen értékelhető információ. Nem úgy, mint a 7-esnél, vagy a 6-osnál, hogy azt se tudtam, hogy hova kattintsak, mert egyszerűen úsztunk az információban. Most ez egy kicsit olyan, hogy is mondjam, 16. századinak tűnik, de
Hát az elején ugye beírja, hogy print a célin, és akkor szinte alig jön ki információ, és akkor hogy a tényleges, az actual configuration print-tel fog kijönni, meg akkor így nézem, úgy nézem, a registration table-ben is van egy print stats, és akkor legalább már látom azokat a countereknek egy részét, amit a routeres hat alatt láttam, vagy a sima wifi alatt láttam. Hát ezek mind-mind szépen jönnek fel. Az izgalmas dolog még, aki most új felhasználóként belecsöppen a 12-13 érába, hogy megjelent a loopback interface, ugye maga az interface panelen, hogyha Winbox oldalról nézegetjük, akkor lett egy loopback kategória, ugye ott most már a loopback interface meg fog jelenni, ami eddig is ott volt a routerosen, tehát próbáljátok ki akár egy 6-oson, jelentkezzetek be, és pingessétek meg a 127.0.0.1-et, válaszolni fog. Tehát érdekes módon a színfalak mögött volt is mindig a routerosban. Hát igen, de hát ez ugye csak része a Linuxnak, tehát nem mutatja, attól még ott van. Attól még ott van, így van. Számítottunk is erre nyilván, de úgy látszik, hogy kezd egy kicsit paradigmát váltani a routerossal kapcsolatos gondolkozásmód, és egyre többet mutatnak meg ebből a háttérben lévő Linuxból, és amúgy klassz, mert mit csináltunk korábban, felvettünk egy üres bridge-et, elneveztük loopbacknek, vagy Elo-nak, vagy valami hasonlónak, és arra pakolgattuk rá kis loopback IP címeinket. És elfelejtettük, akkor futtattunk még mellé plusz egy spanning tree instance-ot, és a nagybűrös semmiért. Tehát ez így jó, mert nagyobb transzparencia van az eszközben, és akkor azok a dolgok, amiket így eddig elrejtettek, azok bizonyos működést így predestináltak, és ilyenkor fölmenetett, hogy mi az a cím, amit én meg tudom pingetni, ezt nem is látom sehol a konfigurációba. Hasonló volt ez a router 6 esetén, amikor be lehetett állítani, hogy elfogadja a router advertisementeket a router, de nem jelentek meg sehol az így kapott IPv6 címek a routerünknek az IPv6 táblájában, illetve nem látszott a default root sem, amit ez alapján belekerül a routerbe. Tehát ez mindenképpen pozitív irányba tolja a dolgot. Működött azon felül, hogy nem mutatta meg még. Igen, meg hol működött, hol nem. Ja. Szóval ezek az utóbbi időszaki izgalmas történései, még egy fontos apróság, a lemezkezelésben vannak előrelépések. Látszik, hogy a konténerizáció, mint lehetőségnek a megjelenése, az ugye először okozott egy csomó fejtörést, azzal, hogy aki konténerizált rendszereket üzemeltet, tudja, hogy ott millió kicsi fájl megjelenik, azokat elárasztják a fájlrendszert, stb. Igazából nagyon nincs is rá szükségünk, mert abból majd épül valamilyen szolgáltatás, vagy valamilyen futó kis alkalmazás. Ugye ez nem lenne ez akkora nagy baj, de a routeros esetén van egy csomó olyan funkció, ami arra alapul, hogy a routeros végigszkenneli a file systemet, és akkor ilyen tabbal kiegészíthető fájlneveket. Na most egy oda deployolt, mit tudom én, Unify controller esetén, akkor ott több 10 000 fájlról beszélünk, ami azt jelenti, hogy egy fájl kiegészítés az akár több másodpercig, több 10 másodpercig is eltartott. Ez most már megszűnt, ez hál' Istennek itt teljesen el vannak rejtve. Meg hát lettek új file systemek is. Új file systemek, illetve hát a Rosen nevezetű csomag lehetőséggel jött az, hogy akár most már... iSCSI. Például. iSCSI lehetőséget is kaphat a routerosunk, így látjuk, hogy ezek a funkcionalitások még kemény fejlesztés alatt állnak. Hát valamilyen converge platform-szerűség jön ebből ki. Nem tudom, hogy itt az a changelogok környékén megjelenő Ampere felirat, ez milyen irányba visz majd bennünket, de... Ahol akár 192 mag, és akár 1,4 GHz per mag, és ilyen őrült információkat olvashatunk, ami így, ha most hirtelen ezek a szavak eszembe jutok, hogy konténer, meg Ampere, meg Roche. Ez nagyon konvergálnak egy irányba. Hiszen most, ha belegondolunk, hogy néz ki mostanság egy ilyen szerver, amit virtualizációra használunk. Van neki valami nevetséges mennyiségű diszkje, hogy a saját virtualizációs operációs rendszerét bebútolja, vagy még az sem, mert lehet, hogy iSCSI-ről bútol, és utána valamiféle vagy CEF, vagy iSCSI, vagy FCON keresztül eléri a tényleges storage-ot, ahol a konténereknek a különböző fájljai ott vannak, és akkor ott futtatja a lightweight virtualizációt, hiszen nem kell bele csak memória, meg CPU, és kész. És alkalmazás szintű virtualizációt, tehát nyilván valamilyen Docker alapút, vagy Kubernetes-t, vagy etc. Szóval, hogy a Mikrotik akar ehhez a családhoz csatlakozni, nagyon úgy tűnik. Így van, és egy teljesen más oldalról közelítünk. Tehát ha megnézzük, az összes ilyen virtualizációs megoldás mindig a szerverek irányába jött, hogy volt a szerver, amit lehetett így is használni, meg úgy is használni, és jött a Mikrotik, azt mondja, hogy hát, van ilyen routerem, végig CPU van ebbe is, mint a szerverbe, mi lenne, ha virtualizálnánk rajta cuccokat. Ráadásul pont olyan processzorokat használunk, amik erre nagyon-nagyon alkalmasak. Hát akkor hajrá!
A ROS önmagában ezen segít fölül kerekedni, hiszen ezekben a kompakt eszközökben nem feltétlenül áll mindig rendelkezésre tisztességes storage megoldás, de hát a hálózaton keresztül ezt meg lehet valósítani, és már pedig meg lehet valósítani, akkor így történik. Ez mindenképpen egy új irány lesz. Illetve van még egy másik sztori, ami szintén feljött is a changelogok kapcsán, hogy az LTE oldalon látszik mozgolódás, tehát új modemek jelentek meg. A régi LTE 11E R11E volt a nagy kedvencünk. Hát azt szerintem festékes vödörszámra öntöttük ki az ajtón, mert annyira vacakok voltak, hogy... Sajnos, hogy sok esetben csak azt láttuk, hogy az interfész nem látszik, és onnantól kezdve soha többet vissza sem tért, és ahelyett egy másik platformra épülő, megbízhatóbb, vagy Quectel, vagy Fibocom platformra épülő újabb modemek vannak. A legfontosabb dolog, amit így el lehet mondani, a Band 28 támogatás, ami így kívülről is nagyon látszik. Ugye Európában, Magyarországon a 700 MHz-es frekvenciásában is elkezdtek a mobil szolgáltatók sugározni. Voltak korábban is a Mikrotiknek eszközei, amik támogatták a 700 MHz-es sávnak egy olyan részét, ahol senki nem szolgáltat Magyarországon, tehát ezzel sokra nem mentünk. Én emlékeim szerint kizárólag egy darab eszköz volt, ami támogatta a Band 28-at régen, mennyi fél éve, az pedig az ATL nevű nagyméretű LTS rádió volt, ami tök jól néz ki, mert egy oszlopon meg egy torony tetején nagyon jól elmegy, de az otthon a szobájában nem tenné be az ember. Most ezek már egy kisebb eszközökben, a modern LTE 6-os következő generációs routerekben már megjelentek, tehát tudjuk használni a 700 MHz-es. Termentesíteni tudják a Band 20-at, vagy eddig az volt az alternatíva, hogy ha nincs nagy, magas frekvenciájú, könnyen hozzáférhető, nagy sávszélességet biztosító csatorna, Band 3 például, akkor jött a 800 MHz. 800 MHz, most akkor 700 MHz. Amiből mondjuk településenként volt egy bázisállomás, vagy még lehet, hogy annyi se. És hát az nyilván messziről, alacsonyabb modulációs réttel, kisebb sávszélességgel, jobban terhelt bázisállomások lehettek, ezek nyilván a könnyebb elérhetőségük miatt. Szóval ez a 700 meg biztosan jót tesz, de hát kell a hardware. Amíg nincs kliens, addig hiába épít a szolgáltatónk bázist. Most viszont ugye van. Mindenképp egy jó hír, főleg nekünk ilyen fixed wireless-t, vagy ilyen rurálba telepítő felhasználók, akik kiviszik aztán az LTE-s kis dobozkáikat a világ végére, hogy a tyúkolból is tudjunk majd telemetriát gyűjteni, akár az IoT segítségével, vagy mindenfélével. Szóval izgalmas dolgok jönnek. Azt hiszem, ezt a sorozatot nem fogjuk lelőni, jövünk majd még újabb changelogok, újabb részek. Történetekkel és újabb részekkel. Sziasztok! Sziasztok!